Itt az idő folytatni a sorozatot. E-mailek. Ez hosszú lesz. Ö, Epizód 5 lett. Oké. Klik. Kedves edző csapat, írtam a számotokra egy forgatókönyvet. Remélem, hogy tetszeni fog. Egy kicsikét megváltoztattam. Hát oké, próbát megér. Első jelenet. Ede és Mettam nappaliban ülnek és tévéznek. Hirtelen megjelenik Tom és szereli a... Mi? Úristen. Miért? A szemem! Az arcába! Miért az arcába? Ó, miért nem tud valaki megcsinálni sztorit? Aztán lámák esnek az égből. De hát ez lehetetlen. Ez a legnagyobb hülyeség. De ez lehetetlen. Ahogy látom, mindjárt vége. Várjunk. És vége. Kérdőjel. Karakterfejlesztés. Most már tudom, mi az élet értelme.